Folytassa a Kíber-szorosban. Avagy a britek helyzete Indiában. Magyar hangok: Beregi Péter, Harsányi Gábor, Maros Gábor, Lux Ádám, Simon Eszter, Gorbicki Ferenc, Besenci Árpád, Csúlya Imre, Orosz Anna, Vég Péter. A forgatókönyvet írta Talbot Rothwell. Zenéjét szerezte Eric Rogers. Fényképezte Ernest Stewart. Magyar szöveg Kléner Gizella, szerkesztő Vlahovics Katalin, hangmérnök Szakáli Mátyás és Szakáli László, vágó Fényi Márta, gyártásvezető Kun Márta, szinkronrendező Mohácsi Emil. A szinkron a Duna Televízió megbízásából a Liget stúdióban készült. Rendezte Gerald Thomas. India, 1895. A hatalmas brit birodalom legértékesebb, távolba szakadt gyémántja. A brit urak és hitveseik az indiai rádzsákihoz hasonlítható, fényűző, nyugalmas életet éltek. Köztük is az első, az északnyugati határtartomány kormányzója Sir Sidney Rath Diamond volt. Életük eseményekben is gazdag volt. Véget nem érő fogadások, bálok, ünnepélyes felvonulások, tigrisvadászatok és természetesen póló. Köszönöm. Shorthauser nagy, ki is játszik ma? A Kalamár Roberts kegyelmes. Nagyszerű, nagyszerű. Pardon. Mi az a turbános ott a trónon? A Kázira gondolsz? Az Randy Lal. Ki? Randy Lal. Kalabár Kázia. Ó, ezt meg honnan tudod? Mit honnan tudok? Hogy Randy. Ez a neve. Egész jól néz ki, nem gondolod? Csak Észak-India leggazdagabb és legbefolyásosabb rádzsája. Ennyi az egész. Ránk mosolyog, látod? Visszamosolyog. Ne csinálj bohócot magadból. Apám, kik azok az emberek? Ő hajnali napsugaram. Sir Sidney Rath Diamond, a brit kormányzó, akinek jó indulatú uralkodása és bölcs irányítása nélkül nagyon jól meglennénk. Ó, igazán elbűvölő ember, nem gondolod? De a kutyám sem bíznám rá. Azt én sem. Ne álmodozz. Nem szereted ezt az embert, apám? Hajnali napsugaram, nincs olyan magas hegy egész Indiában, amelyikről kellő magasságból nézhetném le ezt az embert. Akkor miért mosolyogsz rá ilyen szívélyesen? Mert manapság a brit elnyomás alatt nekünk indiaiaknak kétszínűeknek kell lennünk. Mondjak valamit? A legszívesebben megölne az összes brittel együtt. Akkor miért mosolyogsz rá, mint egy banán? Mert főrangú diplomataként ugyanolyan kétszínű vagyok, mint ő. Látta, uram? Szép volt, Fili! Ez a fiú még sokra viszi, ha ügyesen nősül. Márpedig nem egy fatöltő gyerek, ahogy elnézem. Szíved, nem tudod elegánsabban kifejezni magad. Inkább fogd be az etetődet. A britek nem sejtették, hogy északon, a hó borította magas hegyekben a szikra hamarosan lángra lobban, és felperzselik Kalabárt. Ez itt a híres Kíber-szoros, India kapuja. Éjjel-nappal őrizte a híres szoros gyalog különítmény. Rettenthetetlen harcosok. Nem véletlenül nevezték őket a benszülöttek szoknyás ördögöknek. Vidul közlegény! Igenis, törzsőrmester! Vidul közlegény! Tudom, hogy maga egy hígagyú tökfej, de mikor azt parancsolom, hogy vigyázz, tisztelettel megkérem, hogy ne felegesse nekem a pipaszár lábait. Csak a vérkeringés serkentettem. Ó, szóval fázik. Átkozottul. Iszonyú szél van ebben a szorosban. Sajnálattal hallom. Szeretne egy forróvizes palackot, igaz?
Ó, az isteni lenne, de őszintén szólva már van. És ha szabad kérdeznem, mit keres itt ez a vacak? Melegen tartja a fityegőmet. Adja ide! Most nevezte utoljára fityegőnek, világos? Zacskónak hívják? Igen, törzsőrmester, bocsánat. Nézzem végig magán, szoknyás ördög. Úgy néz ki, mint egy pókasú angyal. Csöndet! Egyikük se sokkal jobb. Egy háremet is jobb felszereléssel őriznek. Ez nem vicces. Maga a hadsereg szégyene. Én nem kértem, hogy szoknyás ördög legyek. Lehet, hogy igaza van. Maga túlságosan is jó nekünk. Megérdemel egy kis jutalmat. Ó, ezt komolyan mondja? Igen, kezdetben 4 órát ráhúz a mai őrségére. Ja. Jaj, Bandidin, az ott egy őr. Nem tudunk átjutni. Csak egyetlen ember. Szoknyás ördögből egy is elég. Tudod, hogy legyőzhetetlenek. A harcba szállunk lehet, de ha megkenjük, nem biztos. Mivel tudnánk mi megkenni őket? Nem tudod, mi kell ezeknek a brit katonáknak külföldön? De honnan szerzünk csajt itt a hegyekben? Nem. Szuvelír. Odaadom neki a fegyverem, ha átenged a soron. Áj, ki van, hogy van tovább? Köszönöm, ki van ott? Én vagyok itt. Nagyon jó barát. Örvendek, barátom, add meg a jelszót. Nagyon szívesen. Mi a jelszó, ura? Gránátalma? Nagyon jó. Mehetek? Hé, egy pillanat, te mondod a jelszót, nem én. Ó, bocsánat, uram. Csak egy tudatlan buta burpa vagyok. Nem, maradj ott, ahol vagy, majd én fedezlek. Egy pillanat. Ó, nem, uram. Semmi szükséged a puskára. Hoztam neked egy szép ajándékot. Nagyon jó, indiai hangyár. Egy csapással kettévág egy ember. Mit csináltam? Kíváncsi vagyok. Most már tudjuk. Igazat beszélsz? Azt állítod, hogy az ördög ezt a ruhadarabot viselte a szoknyája alatt. Esküszöm, fenség. A saját kezemmel húztam le róla. Nagyon jól tetted, Bandidin. Nem volt nehéz, fenség. Csak egy darab gumival volt fölkötve neki. Nem arra gondoltam, gyönyörű harcosom. Azt tetted jól, hogy felfedted. Sok-sok éve tartanak már bennünket abban a hitben, hogy az ördögök semmit sem viselnek a szoknyájuk alatt, és mi ennek megfelelően féltünk tőlük. De most... Én ezt nem értem, apám. Miért kell félni attól a harcostól, aki nem hord alsót a szoknyája alatt? Gyermekem, te még nem háborúztál. De képzeld csak el, hogy milyen ijesztő lehet, amikor egy ilyen ember rátámad. A szoknyáját fellebbenti a szél, és óriási nagy bajonettjét beléd mélyezti. Igaz, de kifél egy olyan embertől, aki egy ilyen nevetséges holmit hord a szoknyája alatt. Pontosan, és ha népünk tudomást szerez erről, fellázad és kiűzi a britteket Kalabárból. Barát! Csisalka a kézbe! Pihenj! Neve, rangja, száma! Vörülközlegény 36360. Uram! Uram! Mi a váda a közlegény ellen? Súlyos kötelességszegésből eredő kincstári tulajdon elherdálása. Miről van szó? Tiltott, gyapjú legénységi alsó, egy darab, uram! Ezt hogy csinálta? Hol volt az alsó? Sajnálattal jelentem, hogy rajta, uram. Mi? Azt akarja mondani, hogy rajta volt? Igen, uram, az altestén viselte, uram. Jó Isten! Hogy tehette Biddle? Nagyon fáztam, uram. Ez nem mentség, ember.
Egy szoros gyalogos nem visel semmit a szoknya alatt. Ez dicső hagyományainkhoz tartozik. Nézze a jelmondatunkat. Légy mindig cselekvésre kész. De ha nem szabad viselnünk, miért osztják ki? 2 különleges alkalom van, amikor engedélyezett az alsónadrág viselés. 1. Templomi körmenet. 2. Torna bemutató. Az is csak akkor, amikor hölgyek is jelen vannak. Csalódtam magában, Vidl. Az is elég baj, hogy felvette. De hogy elhagyta? Elnézést kérek, uram, ez nem egészen így volt. Letépték rólam. Kitépte le magáról. A nevét nem kérdeztem meg, de egy nagy darab a burpa volt. Ha benszülöttek megtudták, hogy alsónadrágot hordunk, Jézusom, ez súlyosabb, mint gondoltam. Azonnal jelentenünk kell ő kegyelmességének. Jöjjön! Marra! Lépés indulj! Baljobb! Shorthauser nagy? Igen? Azonnal beszélnem kell a kormányzóval. Most nem zavarhatom, King kapitányom, nem Szahibbal uzsonnázik. Ó, ez kellemetlen. Mindenképpen sürgősen beszélnem kell vele. Megnézem, befejezték-e. Nem jöhet be. Tudom, uram, de King kapitány akar beszélni önnel sürgős ügyben. Rendben van, egy pillanat. Rögtön jön. Mi történt? Tudja, hogy utálom, ha uzsonnak közben zavarnak. Tudom, uram, és sajnálom. Ez mind nagyon szép. De tudja, milyen kevés alkalmunk van rá? Mikor Kalkuttában voltunk, naponta 2-szer csináltuk. Rendszeresen. Attól tartok, az én hibám, kegyelmes uram. Rendben, remélem melegen tartja. Mi az a sürgős? Kegyelmes uram, jelentenem kell, hogy incidens történt a szorosban. A szorosokban mindig történnek incidensek. Egy rossz lépés és kész a baj. Attól tartok, ez nem közönséges incidens, uram. Hallgassa meg Vidl közlegény esetét. Rendben van, de röviden. Igenis, McNutt. Közlegény, 4 lépés előre! Indulj! Baljobb! Állj! Balra! Át! Sisakat a kézbe! Hülyeg! A történetet elejétől fogva kezdje! Jól van a Krisztusát, ne csináljon már makibajmot belőle. Rendben, kezdje, Vidli. Vidl, uram. Jól van, akkor Vidl. Kezdje már. Nos, uram, őrszolgálatot teljesítettem a szorosban, mikor egy nagy darab burpa bukkant fel előttem, és elővette Micsodát? a kardját, uram. Ó. Tovább. Nos, uram, a következő, amire emlékszem, hogy fekszem a földön, és nincs rajtam... Tényleg? Ez elég rémes. Az alsónadrágja nincs rajta, uram. Igen. Maguk nem hordhatnak alsónadrágot? Nem, uram, de Vidl közlegény hordott. Ha ennek a benszülöttek közt híre terjed, az teljes mértékben lerambolja a tekintélyünket. Igaza van, uram, egy ilyen apróság lázadást robbanthat ki. Nem mondja már, Shorthouse. Sok ezer ártatlan áldozattal. Ugyan kérem. Vége a brit uralomnak Badarság, Indiában. Shorthouse. És az ön állásának. Igaza van, tennünk kell valamit. Az egyetlen reményünk, hogy még meg tudjuk akadályozni a hír terjedését. Igaza van. Tökéletesen igaza van. Személyesen megyek el a Kázihoz. Ehhez felső szintű diplomáciai blöff kell. Ezt tette nagyjá a birodalmat. Nem hiába nevezi John Bullnak. Hála a jóistennek, befejezhetjük végre az uzsonnát. Később, most nagyon fontos dolgom van. Mi? El kell mennem a Kázihoz. Miért nem uzsonna előtt mentél? A Tudod, hogy Kázihoz, árt. Kalabár Káziához. Ó, veled mehetek? Ne is álmodj róla. Épp elég bajunk van nélküled is, csak azt hiányzik, hogy kinyisd azt a nagy szád. Hát ez kedves. Az eszedbe se jut, hogy segíthetnék is. Ugyan mit? Azt hallottam, hogy a Kázi nagyon kedveli a szép hölgyeket. Én is, na és mire mentem veled? Jaj, de nagyon vicces. Lehet, hogy te még nem jöttél rá Sidney Rabb Diamond, de én tudok csábos is lenni. Lehet, hogy régen tudtál, de most egy kimázolt vén mosónő vagy. Csak azért, mert te sose törődsz velem. Szólj Shorthouse-nak, hogy hívjon egy elefántot. Semmi szükség rá. Elefántnak itt vagy te. Felség, a kormányzó hamarosan megérkezik. Tudtam, hogy bejön ő még az én utcámba. Távozzatok a lakosztályotokba, lábmelegítőim. Te ne menj el, hajnali napsugaram. Azt akarom, hogy tanulja légy, amikor porigalázom ezeket a brit disznókat. Igen, apám. Úgy
hogy ezt a gangot, hogy utálom. Ekkora marhaságot. Ő kegyelmessége Kalabár kormányzója. Kegyelmes uram, jelenléte fénybe borítja szerény otthonomat. Sívú Isten kegyes jó indulata szórjon áldást az ön házára. És az önére. És az ő bölcsessége koronázza sikerrel az ön minden lépését. És az önét is. És az ő fénye ragyogja be az ön életét. És az önét is. Nagyon köszönöm a kedvességét. Engedje meg, hogy bemutassam a lányomat, Jelly hercegnőt. A legtalálóbb név egy ilyen tökéletes jelenséghez. Igen. Ha megkérhetném kegyelmességet, ne bazarolja ránk méltatlanokra páratlanul éles elméjét. Jó, hadd mutassam be Kín kapitányt és McNabb őrmestert. A kapitánnyal már találkoztam a pólópályán. Nagyon rokonszenves. Köszönöm, hercegnő. Én is láttam már önt. Ön is nagyon rokonszenves. Köszönöm. Zavarba akar hozni? Még nem, uzsonna előtt nem, lányom. Uraim, kérem, foglaljanak helyet. Jelly, szolgáld ki a vendégeket. És hogy van kegyes felsége, Waterloo királynő? Victoria. Ó, természetesen, mindig elfelejtem a nevét. Remekül, most kaptam tőle képeslapot, önt is üdvözli. Ó, nagyon nagy lelkű, majd küldök neki ajándékot. Talán néhány elefánt. Az ön helyében nem tenném fenség, a Buckingham palotában nem férnének el, és sokat kell takarítani utánuk. Ahogy gondolja. De Indiában minél több elefántja van valakinek, annál magasabban áll. Igen? Annál magasabb az uborkafája. Jelly! Igen, apám. Egy ilyen előkelő kasztbéli hölgynek nem illik belenézni a tehén szemébe és a ló hátulsó felébe. Még ha a mosolya olyan fényes is, mint a menny napsugara. Még ha olyan fényes is, mint a nadrágja ülepe. Menj a hölgyek lakosztályába, és tedd tiszteletedet anyádnál. Igen, apám. Most éppen melyik az? Hányszor mondjam még el? Amelyiknek a haja, mint az izzó réz, és a szeme zöld, mint a smaragd. 32-es van a hátsójára ütve. Látom, kegyelmességed a trófeáimat csodálja. Igen, igazán büszke lehet rájuk. Nézze meg közelebbről is. Sok évenbe került, mire összegyűjtöttem. Nagyon hatásos, nagyon-nagyon hatásos. Megkockáztatnám, hogy ön egy nagy lövő. Remélem, jól hallottam. Egy újabb is van itt valahol. Azt hiszem, ez érdekelni fogja a kegyelmességedet. Nagyon érdekes. Eszembe juttatja, miről akartam beszélni önnel. Igazán? Nem tudom, fenséget hallott-e már, de az a nevetséges hírjárja, hogy a harmadik szoros gyalog osztag rettenthetetlen harcosai, a szoknyás ördögök ilyesmi ruhadarabot viselnek a szoknyájuk alatt, mint ez. Valóban. Micsoda abszurdum. És ez igaz? Még hogy igaz. Hallják, fiúk? Még hogy igaz. Természetesen nem igaz. Az egyik emberem viseli néha önfenyítésként. Önfenyítésként? Igen, nagyon durva gyapjúból van. Ó, hogy Angliában mondják, izgatja a fantáziát. Nagyon szellemes, hát nem. Nem véletlenül tanultam a jó öreg Oxfordban, ugye? Az biztos. Egyébként ő felségét nagyon elszomorította ez a szóbeszéd, de úgy gondolja, hogy egy száfolat egy ilyen hatalmas és befolyásos embertől, mint ön. Ugye? Természetesen nem szeretném, ha aggódna a legkegyesebb ő felsége Houston királynő. Victoria. Ó, igen, hogy ne elnézést kérek. De őszintén szólva előbb az embereim körében szeretném cáfolni ezt a hírt. Ó, ez nagyszerű. Egyetértek. De csak a bizonyítékot kapok rá, hogy a többi katonája nem viseli. Még? Ja. Hogyne, persze, akár azonnal. Kín kapitány. Kegyelmes úr. Hallotta? A fenség bizonyítékot akar. Igenis. Megnát? Uram. Öné a megtiszteltetés. Én inkább nem, uram. Hogy nem, ez parancs! Rajtam is! Jaj, ne.
Kikérem magamnak. Életemben nem aláztak meg ennyire. Hogy tehette ezt velem? Szörnyen sajnálom, uram. Higgy el, én nem tudtam, hogy velünk akar bizonyítani. Minek viseli egyáltalán? Egy ilyen nagy darab erős ember. Ez gusztustalan. De nem gyapjúból van, uram. Így csináltattam. Indiai sejem. Sejem? Sejem? El tudja képzelni, mit fognak mondani, ha kiderül, hogy a szoknyás ördögött parancsnok a sejem gatyát hord? El kell mondanom, kegyelmes uram, hogy én csak is kötelességből hordom. Kötelességből? Igen, uram, kézzel kötötte nekem az édesanyám. Engem az se érdekel, ha az apukája hímezte. Ő csak virágokat tud. Virágokat? Virágokat? Ez egyre rosszabb. Valami szörnyű kór terjed a seregben? Mi lesz ennek a vége? Nem mindenki hordja. Biztosíthatom, uram. Így van, uram. A katonák tiszteletben tartják a hagyományokat. Komolyan? Csak egy mód van rá, hogy megtudjuk. Tisztázad! Véget! A század a szemlére felkészült, uram! Köszönöm, törzsőnek. A század a szemlére felkészült. Eltávolították a látogatókat? Igen, uram. Az embereket tájékoztatták, hogy ellenőrzés lesz? Nem, uram. Rajta, kapitány. Köszönöm, uram. Kezdhetinek, Nat. Jól figyeljenek, emberek! Ez egy új gyakorlat lesz! A parancs elhangzásakor mindkét kezükkel megragadják a szoknyájuk szélét. Szoknyaszélt! Megragadni! Jó! A következő parancs szóra a kezüket szép lassan felemelik derék magasságig. Csapat! A kezeddel szorosan fogod a szoknyádat és kezeket fejt! Ó, drága Lady Rapp-Diamond, ez egy igazán kiváló fényképészeti alkotás. Gondoltam, hogy érdekelni fogja. Hallottam arról a kis kalandról, Vidl közlegényről, és... Bocsánat a kifejezésére, az alsójáról. Igen, valami igaz. És ez igen kiváló brit ellenes propaganda. Nem is győzök csodálkozni, drága madám, hogy miért hozta el nekem. Nem találja ki? Arra gondoltam, hogy ha én a kedvére teszek önnek, akkor ön is a kedvemre tesz nekem. Már értem. Ha te vakarod az én hátamat, én is vakarom a te hátadat. Kezdetnek az is elég érdekes lenne. Nos, drága madám, ha megengedné nekem, hogy magamnál tartsam ezt a fényképet, mit kérne érte cserébe? Smaragdot, gyémántot? Nem, esetleg. Majd csak utána. Miután, drága madám? Nézzen rám, nem találja ki heves pihegésemből, keblem hullámzásából, orcám pirulásából. Talán hozassak önnek egy csésze indiai nyugtató teát? Nem kérek, a múlt héten ittam. Amióta először megláttam, nem tudom kiverni a fejemből. Éjjel arról álmodom, hogy erős karjával átölel. Forró ajka az ajkamon, és testünk forró keleti szenvedéllyel összeolvad. Igen, de azt kérdezem, mit kér cserébe? Ez nem igaz. Dönts el, hogy akarja, vagy nem. Hogy ne? Természetesen, drága Akkor madám. tegyen magáévá engem is. Már hogy önt? Már értem. Nem kopkodta el. Ön elfogadhatatlan cserét ajánl nekem, drága hölgy, én nem szeretkezem. Ne mondja. De én rendkívül gazdag vagyok, a szolgáim mindent elvégeznek helyettem. Hát akkor ennek lőttek. De talán az ön esetében most az egyszer kivételt tehetnék, madám. Ó, Rendilál. Csak előbb ezt megmutatom a harcosaimnak a hegyekben. Amint visszajövök, rátérek önre is, drága hölgyem. Előbb rám tér, aztán elmehet, jó? Ezt azonnal magammal kell vinnem. Akkor vigyen engem is. És mi lesz a férjével? Őt nem visszük magunkkal. És nem fogja zokon venni, hogy ön eljön velem? Jaj, dehogy nem. Szegény Jól Sidney annyira ideges lesz. Ugyan, drágám, semmi oka rá. Néhány nap múlva ő és az összes többi halott lesz. Remek, akkor minden rendben. Kapitán úr,
Jelly hercegnő, hogy kerül ön ide? Csak figyelmeztetni akartam. Azonnal el kell hagynia Indiát. Hagyjam el Indiát. Miért? Apám felkelést tervez önök ellen. Megöl minden britet. Mi? Nem értem. Hogy? Hinnie kell nekem. Ez igaz. Ha, mennem kell, észreveszik, hogy eljöttem. Az én kedvemért. Menjen el, kérem. Miért mondja ezt? Mert szeretem magát. Szeret. Tessék! Kín kapitány szeretne beszélni önnel. Jó. Őrédisége megjött már? Még nem, uram. A haját ment megcsináltatni. Ó, remélem nem felejti ott. Küldje be. Jó, hogy jön, kapitány. Mostantól új parancs lép életbe. Ha bármelyik emberét alsónadrág viselésen kapják, köteles azonnal hadbíróság elé állítani. Ó, ez a szokás, uram. Azt hiszem, nem kényszeríthetjük őket, hogy ne hordják. Dehogy nem, most találtam meg. A szabályzat 74/B pontja. Trópusi szolgálatban óvni kell a felszerelést a portól. A dohosodás elkerülésére biztosítani kell a szabad légáramlást. Azt hiszem, ez lefedi, vagy éppenséggel felfedi a dolgot. Attól tartok, hogy már túl késő, uram. Hogy túl késő? Most beszéltem Jelly hercegnővel, és azt mondta, hogy az apjának fényképe van az ellenőrző szemléről. És látszanak az alsók? Attól félek, igen, uram. Arra akarja használni, hogy fellázítsa az embereit. Ki a felelős az árulásért? Ki csinálta a képet? Ki köttetem az ászlórúthoz? Nagyon sajnálom, uram, de attól tartok, hogy Lady Ruff Diamond volt. A feleségem? Hát ezt nem hiszem el. Pedig igaz, uram, a Kázi Jaxiben van a kegyelmes asszonnyal. Miben? Jaxiben, uram, egy hegyi település a határ mentén, Bungdidin és Burpai erődítménye. Akkor talán ki kellene mentenünk. Sajnálom, hogy ezt kell mondanom, uram, de ő lédisége egyáltalán nem vonakodott. Ó, ez nagyvaság. Ő lédisége mindig vonakodik. Én csak tudom. Uram, készüljön fel a csapásra. A hercegnő azt mondja, hogy ő lédisége beleszeretett a Káziba. Jaj, ne, csak ezt ne. Próbálja meg férfiasan viselni, uram. Próbálom, kapitány, de nem megy. A gondolat, hogy együtt vannak. Ott hever a karjaiban, és nyalja a falja. Hogy sajnálom azt a szegény balekot. Uram, engedelmével visszaszerezném ő lédiségét és a fényképet. Jaxi a hatáskörünkön kívül esik. Azt hiszem, néhány Burpának költözött emberünknek sikerülne, uram. Őrült veszélyes, de a fénykép miatt érdemes vállalni. Igen, és ő lédiségét is vissza tudnánk hozni. Ez az én kockázatom. Jaxi a határon van, vezető nélkül nem jut oda. Ismerek egy vezetőt, uram. Tényleg? Igen, uram. Egy misszionárius. Belcher testvér. Belcher? Remélem jó burpa lesz belőle. Gondolja, hogy segíteni fog? Valószínűleg nem lesz könnyű rávenni, uram. De én tudom a módját, hogyan győzzem meg. Bánjátok meg bűneiteket, mielőtt túl késő lesz. Hagyjátok el a bűn és a züllés ösvényét, és térjetek meg az Anyaszent Egyház kevelébe, a többi elveszett báránnyal együtt. Fivéreim és nővéreim, azt mondom én nektek, hogy a világi javak undorítóak, és átok ül rajtuk, a pénz csak teher. Hadd szabadítsalak meg benneteket ettől a tehertől. Ne fikázz a gyülekezet előtt. Köszönöm. Mész innen! Nem, a világi javak nem boldogítanak. Nem bizony. Nem erüljetek el meggondolatlanul a testi vágyakozások erkölcsi fertőjében. Ne engedjetek a bujaság a romlott parázna csábításának. Ne engedjétek, hogy elfeketére pingált szemek megroncsanak benneteket. Megroncsanak benneteket. Megroncsanak. Harc legyen, harc! Minden bele! Gyerünk, testvéreim!
Gyerünk! Belcher testvér! King kapitány? Én csak némi erkölcsi útmutatást nyújtottam az ifjú hölgynek. Amint látom, nem nagy sikerre járt a tanítása a Belcher testvér. Igaza van, kapitány úr, de kérem, ne gondoljon semmi rosszra. Ugyan, hogy is gondolhatnék bármi rosszra, Belcher testvér. Tűnj, nem vagy kapsz egyet. Miket beszélek? Nem akarja felfogni az erkölcsi útmutatást, úgy értem, hogy... Helyes, akkor folytassa csak tovább, testvér. Igazán sajnálom, hogy megzavartuk. Igen. King kapitány, csak egy szóra. Kapitány, kérem, várjon! Meg van elégedve, uram? Nagyon jól csináltad. Ez a tiéd. Nézze, kapitány, tudom, hogy az emberek esetleg félreérthetik, és nem szeretném, hogyha csalódnának bennem, ugye érti? Én megértem, testvér, de ne féljen, nem mondjuk el senkinek. Igazi jó keresztény módjára beszél. Természetesen csak, ha megtesz nekünk egy apró szívességet. Hogyne, testvérem, hogyne. Egy kis biblia felolvasás, vagy zsoltár éneklés, persze a zsoltár éneklés egy kicsit költségesebb. Egészen másról van szó. Szeretnénk, ha levezényelne egy kisebb katonai akciót. Katonai akciót? Én? Arról ne is álmodjon! Akkor pedig beszélni fogok. Kapitány úr, kérem, nézzen rám! Nem várhatja el tőlem, hogy én, aki a békesség híve vagyok, a testvéri szeretet hirdetője, katonai cserepatéba keveredjem. Napi 10 rúpiát fizetünk érte. Mikor indulunk? Azonnal. Kérek 10 percet. Miért? Miért megy vissza? Még néhány pontot át kell vennünk. Urpák! Az a megtiszteltetés ért bennünket, hogy meglátogatott minket itt a hegyekben a tiszteletre méltó rádzsa, Kalabár Kázia. Mi történt? Mit csináltam rosszul? Minden rendben van, fenség. Csak ők így mutatják ki az örömüket. Kíváncsi vagyok, hogy mutatják ki a haragjukat. Burpák, hallgassátok a Kázit nagy figyelmesen. Olyan ajánlattal jött, ami dicsőséget hoz mindnyájatoknak. Hallottátok nagy vezéreteket? Bandi Din Jacksiből. Azért látogattam el ma hozzátok a hegyeken túlról, mert a segítségetekre van szükségem. Régóta tudom, hogy ti burpák, ti vagytok egész Afganisztán legjobb és legbátrabb harcosai. A csatamezők legrettenthetetlenebb harcosai, kiknek neve említésére is páni félelem tör ki az ellenségen. Mit szaval neki? Tudja, kapitány úr, mi ezt egy házi nyelven úgy szoktuk mondani, hogy nyomja a sódert. Ezért jöttem el hozzátok. Lehetőséget szeretnék ajánlani nektek, hogy sok pénzt keressetek, és még nagyobb dicsőséget szerezzetek. De szeretem, ha ezt csinálják. Ne aggódjon, fenség. Most még jobban örülnek. Legfeljebb véletlenül találhatják el. Hát ez nagyon megnyugtató. És most elmondom, hogy szerezhetitek meg a sok pénzt és a nagy dicsőséget. Az a tervünk, hogy felkelést indítunk, és kiűzzük a briteket egész Indiából. Ez így már sokkal jobb. Nem. Ez nem jó. Ez azt jelenti, hogy nem tetszik nekik. Micsoda? Kipuhatolom, mi a baj? Burpák! Miért nem akarjátok, hogy megküzdjünk a britekkel? A szoknyás ördögöket nem tudjuk legyőzni. Mindenki tudja, hogy legyőzhetetlenek. Nem így van, emberek? Látja, nem értenek egyet vele. Nem. Egyet értenek vele. Elég furcsán csinálják. Ne beszéljetek nekem a szoknyás ördögökről. Az ördögök szoknyája női szoknya. Hát hord egy ördög ilyesmit a szoknyája alatt? Hé, az az enyém, és ez a pofa szedte le rólam, megismerem a képét. Belegondolni is rémes, mit láthatott. Csak nem féltek egy olyan férfitól, aki ilyesmit hord? Akartok velünk együtt küzdeni? Nem? Ne. Gondoltam. Ezek mindent fordítva csinálnak. Afganisztán legősibb törzsének leszármazottai. Az Arsacis törzsé.
Egy gatyával nem tudjuk meggyőzni a főnökeinket, és az engedélyük nélkül nem harcolhatunk. Bizonyíték kell nekik. Itt van a fénykép. Igen, a Mem Sahibnál van. Úristen, most már biztosan nem úszom meg. Jó. Burpák, mondjátok meg a főnökeiteknek, hogy jöjjenek el a házamba, és a kázi bebizonyítja nekik, hogy az ördögök olyanok, mint az asszonyné. Ha a főnökeiket megnyerjük, harcolni fognak. Nem kellene egy kicsit megédesíteni az életüket, mielőtt fogadom őket? Ha csak most akarják megmutatni nekik a képet, akkor eddig még nem látták. Várjanak meg itt, körülnézek, hát ha be tudunk jutni valahogy. Egy jó nagy kalappal, kapitány úr. Vidl, teszi vissza mindjárt a szakállát. Nem ótvaros ez véletlenül? Miből készült? Kecskeszőrből. Fúj, Ne fújoljon itt nekem, rakja vissza. Nincs más út, emberek. Csak is erőszakkal tudunk behatolni. Ezen a kapun erővel sosem jutunk át. Az ki van zárva. Most jön be a képbe Mr. Belcher. Most megy ki a képből? Viszontlátásra, uraim. Mr. Belcher, maga csak kopogjon be a kapun, mondja meg, hogy beszélni akar a kázival, és amikor a kapu kinyílik, mi lerohanjuk őket. Most? Most. Na, jól van, jól van. Nincsenek itthon? Kopogjon újra, hangosabban. Most mit csináljak? Mondja azt, hogy beszélni akar a kázival, a többit pedig bízzon ránk. Tessék. Beszélni akarok a kázival. A többit bízza ránk. Hácsálasz mula szaganji! Mit mondott? Én csak azt mondtam, hogy beszélni akarok a kázival. Rohamra! Rohamra! Á, uraim, nagyon örvendek. Bár vártuk önöket. De kérem, dugják hüvelyébe a karjukat. Csábítóan hangzik. Mi a barátságunkat szeretnénk felajánlani. Ez biztos? Természetesen. A kázi őfensége később fogadja önöket. De addig is engedjék meg, hogy felajánljam szerény hajlékom vendégszeretetét. Asszony. Kérem, fáradjanak a hölgyekkel, frissítsék fel magukat. Kérjenek, amit csak kívánnak. Ne tagadjanak meg maguktól semmit. Ez valami csapda. Nem baj. Sétáljunk bele. Elég, Vidl! De ha megengedi, uram, én előre mennék vele, és felderíteném a helyzetet. Nem, őrmester, köszönöm. Együtt kell maradnunk, bármit csinálunk is. Kövessenek. Hát, nem mondom, uram, eddig egész jó. Egész jó. Meseország. Kívánjanak bármit, uraim. Kívánjunk bármit? Nem is rossz ötlet. Most mit tegyünk, uram? Emberek, ne feledjék, hogy azzal a határozott céllal jöttünk ide, hogy visszaszerezzük a fényképet. Ó, tökéletesen igaza van, uram. Másrésztről nem akarunk meggondolatlanságot elkövetni. Szó sincs róla, teljesen igaza van, uram. Úgyhogy talán ajánlatos lenne maradnunk még egy kicsit. Maradjunk itt egy kicsit? Csak nem azt akarja mondani ezzel, hogy törődjünk bele, bármi is történik. Nincs más választásunk, Mr. Belcher. De hiszen ezek kényők. Egy misszionáriustól ne is várja el, hogy ilyesmire gondoljon. Az én dolgom megmenteni az eltévedt nőket. Azt már észrevettem, Mr. Belcher. Istenem, ments meg attól a fülbevalóstól. Köszönöm, Jelly. A főnökök megérkeztek, és a vendég szeretetemet élvezik. Kitűnő, ha torkig lesznek a gyönyörökkel, könnyebben meg tudjuk győzni őket. A fénykép megvan.
Attól félek még nincs. Lady Ruff Diamond a saját testén rejtette el olyan helyre, onnan nem lesz könnyű megszerezni. Ne húzzuk az időt. Vegyük el tőle erőszakkal. Az megbocsáthatatlan lenne. Indiában a tehén szent állat. Bármi legyen is, jó ötlet. Később, drágám. Köszönöm, hogy később, drágám. Mit szedett ki belőle? Az nem tartozik magára. Úgy értem, hogy milyen információt. Egy pillanat, lányom. Ő lédisége tényleg itt van, de a fényképről nem tud semmit. Dolgozza meg jobban. Féljem, meg lesz. Ó, ez azt hiszi, süket vagyok. Ügyes fiú. Folytathatjuk. Ó, milyen szép fülbevaló, mi ez, Jáde? Hova gondol? Az enyém. Nekem adod, jaj, de kedves vagy. A nyaklánc is gyönyörű. Kár lenne elválasztani őket egymástól. Ho, nem kellett volna. Még majd rosszat gondolsz rólam. Elmondhatatlanul gyönyörű. Micsoda szépség. Jaj, ne. Ó, még nem végeztem. Így mindjárt kész van. Hoppá, hopp. Csak megvan. Nem is fájt, ugye? Nem. Később, drágám, később. Most a gyülekezetnek gyűjtök. Na. Jaj, ne! Egy pillanat. Már megint kezdi. Mit kezd? Kérdez tőlem valamit, én bólintok, hogy igen, erre tapsikol és elrohan. Tényleg? Nyugi, anyukám. Figyeljen ide, vidő. Ha egy burpa bólint, az azt jelenti nem. Na, maradj már. És amikor tapsol, akkor nem tetszik neki. Jó van. Egy pillanat, kislány, várj, látod? Azt mondtam, hogy igen. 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 Jaj. Nem is rossz ötlet. Koedukált fürdő. Jöjjenek, fiúk. Ugrás! Mi van már megint? Itt vannak a főnökök. Tudom, barom. Már fogadtam őket. Nem, ezek másik főnökök. Másik főnökök? Akkor kik azok, akik már itt vannak? Itt az őrség. Őrség. Szalámcsi. Utána. Emberek, csak nevet, rangot, számot adunk meg. Parancsoljon, fáradjon be. Elmehet, köszönöm. Foglaljon helyet, hölgyem. Köszönöm. Tessék, mit tehetek önért? A kérdés inkább az, hogy én mit tehetek önért? Bocsánat, de... Ő fensége a kázi első felesége vagyok. Tudja, hogy uram is parancsolom magával vitte az ön feleségét. Igen, tudom. Nagy fájdalmat okozott önnek. Nekem, mint hitvesének kötelességem helyrehozni a hibát. Igen? Komolyan? És elmondaná, mik a tervei? Amit ő tett önnel, önnek is azt kell tennie vele. A mi népünknél ez a szokás. És nekem, aki idegen vagyok itt, el kell fogadnom az önök szokásait. Így van, rendjén. Kész vagyok jóvá tenni a hibát. Mégis. El nem menjen. Shorthouse! Igen, uram? Gondoskodjon róla, hogy ne zavarjanak. Uzsonnázunk.
Mit ünneplünk, apám? Azt, hogy napnyugtakor kivégezzük a brit foglyokat. Ne, apám, kegyelmez neki. Lehetetlen, gyermekem. Meg kell mutatnunk ezeknek a burpa bunkóknak, hogy a britek nem legyőzhetetlenek. A fehér memszáhibot is? Természetesen, de ne félj, megkönnyítjük a dolgukat. 1000 korbácsütés által fognak meghalni. Apám, ez borzalmas. Csacsiság, gyermekem, a britek nagyon szívósak. Mondhatom, gyönyörű. Csatlakozz a hadsereghez, és meglátod a más világot. A maga bűne. Miért? Mit csináltam? Hogy mit csinált? Egy kis orgiától már azt a maradék józan eszét is elveszti. Kergeti a nőket a szobában össze-vissza, utánuk ugrál a medencébe. Én nem kértem, hogy erre a munkára jöhessek, ő szúrt ki. Azért választottam magát Vidl, hogy ha az akció nem sikerül, legalább tudjam, hogy ki miatt nem sikerül, világos? Jó, elég ebből, emberek. Próbáljunk meg nyugodtak maradni. Most más dolgunk is van. Ez az. Most azt fogja mondani, hogy ne veszítsük el a fejünket. Csak azt akartam mondani, hogy ne felejtsük el, hogy britek vagyunk. Elnézését kérem, kapitány úr. És azt is hozzáteszem, hogy ne veszítsék el a fejüket. Én nem fogom tétlenül várni, hogy lenyisszadják. Őrség! Őrség! Én az egyház embere vagyok! Ragaszkodom hozzá, hogy ide hívják a brit konzult! Mit akarsz, te disznó? Meg akartam kérni, hogy ajánljon egy jó fogorvos, de eltekintek tőle. Kezdődhet a díszünnepség, Rádja. Helyes, már is indulhatunk. A fénykép megvan? Nincs. Várjon, mindjárt megszerzem. Csak hogy itt van Randy. Már azt hittem, elfeledkezett rólam. Az képtelenség, drága hölgyem. Észrevette a rucimat? Szári. Nem értem, mi nem tetszik magának. Nagyon helyes kis darab. Félreért, asszonyom, a Ruci neve Szári. Hát persze, de buduska vagyok. Csak nem képzelte, hogy nem tudom. Dehogy, igazán remekül fest benne, de ha nem haragszik, van itt valami, amitől olyan csúnyán kipuposodik. Nem tehetek róla, hogy ilyen dús a kedvem. Nem arra a részére gondolok. Mi lehet az? Nem lehet olyan nehéz De kitalálni. bizony, a fénykép. Engedje meg, hogy megszabadítsam tőle, nagyon kellemetlen érzés lehet. Na, Randy, emlékszik az üzletünkre? Én odaadom magának, maga pedig. Igen, ne is mondja Nem tovább. szeretném, ha neveletlennek vagy türelmetlennek tartana, de ha már Nem, asszonyom, ebéd előtt nem megy. Jó, de akkor mikor? Asszonyom, sose féljen, meg fog történni alkonyatkor. Alkonyatkor, de romantikus, majd kiugrom a bőrömből. Veszem észre, egy számmal nagyobb szári kellett volna. Akkor naplementekor. Naplementekor. No, megkapta? Nem, de ne féljen, a kivégzés után 1-2-re megszerzem. A memszahib csak 500 korbácsot kapjon, nem akarom, hogy tönkre menjen a fénykép. Asszonyom, el kell hagyni a palotát. Viccel velem, édesem? A mai estét semmiért ki nem hagynám. Apám elmondta, mi fog történni önnel. Méghozzá napszálltakor. És nem is fél? Miért félnék? Végül is nem az első eset. Jó, de nyilvánosan mindenki szeme láttára. Nem megalázó? Nem szeretném, ha... Nyilvánosan? Igen. Mindenki ott lesz és végignézi. Ez a szokás. Mifelénk ez nem így van. A nyilvánosság előtt? Ez egyszerűen közönséges. Ettől szerettem volna megkímélni önt. És a brit katonákat, akik önnel együtt halnak meg. Velem együtt halnak meg? Miről beszél maga? Az 1000 korbácsütésről. Ez fog történni napnyugtakor. 1000 korbácsütés, de hiszen én azt hittem, hogy le akar. Ó, az aljas csaló. Tudod, mikor fogok én neked? Asszonyom, várjon egy pillanatot. Tudom, hogy fogom megmenteni és hazajuttatni. Haza? Hogy mehetnék haza azok után, amit tettem? Szegény Sidney. Bárcsak tudnám, mit csinál most. Hányadik felesége a Kázinak? Harmadik. Foglaljon helyet. Köszönöm. Nagyon csinos maga is. Azért jöttem, mert uram és parancsolom elvette öntől az asszonyát. Igen, szörnyű megmászkodtatás volt, szörnyű, nagy fájdalmat okozott. Biztosan. Azért jöttem, hogy jóvá tegyem. Reméltem, hogy ezt fogja mondani. Elnézést. Shorthouse! Uram? Ne zavarjanak, uzsonnázunk. Nincs uzsonna idő, uram. Foglalkozzon a maga dolgával, mindig uzsonna idő van.
Mi az? Én vagyok, Jelly hercegnő. Beviszem a fehér memszahibot a többihez a cellába. Jelly hercegnő. Kén kapitány, maga az? Igen, ez csodálatos. Nem gondoltam, hogy még viszont látom. Én se gondoltam. És mégis itt van. És maga is. Elnézést. Igen? Ő lédisége. Önnél van még a fotográfia? Igen. Bal szerencsémre. Azt mondta, nincs vesztegetni való időnk. Igen, el kell tűnnünk, mielőtt elkezdődik az ünnep. Vegyék fel ezeket gyorsan. Ezt? És most egy olyan mutatvány következik, amit Bagdadban tanultam. Bagdad! A halhatatlan szavak hazája. Ki volt a zsákban, amit a múlt éjjel láttam? Ki volt a zsákban, amit a múlt éjjel láttam? Imádom. Soha nem fogják kitalálni. És most egy csodálatos mutatványt szeretnék bemutatni a közönségnek, amihez egy női hölgy segítségét fogom kérni. Köszönöm, hölgyem. Megkérdezhetem a nevét? Báftinak neveznek. Remek. Megkérhetem, hogy segítsen? Ki ez az idióta? Most jól figyeljenek, van itt egy ifjú hölgy és 2 asztal. Ez az ifjú hölgy, a kis huncut. Most tehát, azt is figyeljék meg, hogy semmi sincs az ifjú hölgy és a plafon közt, és az ifjú hölgy és a padló közt. Ha elmozdítom az asztalt, meg fogják látni, hogy az ifjú hölgy a levegőben marad, és semmi nem fogja tartani. Most pedig letakarom az ifjú hölgyet ezzel az öreg takaróval. Ezek után pedig kihúzom alól az asztalt. Kihúzom alóla az első asztalt. Tiszta a terep, jöjjenek! Jobbat nem tudod kitalálni. Ez a legbiztonságosabb. A táncos nők is ilyen ruhában lesznek, az őrök nem fognak gyanút. De ha mégis nagyon meglepődnek. Jöjjenek utánam. Induljunk. Gyerünk el. És most eltávolítom a második asztalt. A táncos nőket akarom, vigye innen ezt az idiótát. Fakír, kifelé. Jöttek! Megvárakoztattátok a vendégeket! Gyerünk! A tánc jön! A tánc jön! Késünk! Most mit csináljunk? Amit én. Ez az egyetlen esélyünk. Zene! Fogják el! Utánuk! Fogjátok el őket azonnal! Gyerünk, idióták! Hozzatok egy faltarékost! Gyorsan! Hogy jutunk innen? Nincs ajtó. Nincs. Ide járnak a háremhölgyek gyakorolni. Mintha bent nem gyakorolnának eleget. Valahogy át kell jutnunk ezen a falon. Még egyszer, drágám, most jó lesz. Húzd ki az első asztalt. És most húzd ki a második asztalt. Ez az! Heuréka! Te fakír, nem segítenél? Sajnálom, hölgyem, nem érek rá. Hölgyem? King kapitány vagyok, ő felsége 3. szoros gyalogszázadából, ő pedig Magnat őrmester.
Ne vicceljenek velem. Szükségünk van a kötélre, hogy átmásszunk a falon. Sajnálom, de a varázsige nélkül nem fog menni. Ugyan már, megfizetjük. Ez volt a varázsige, segítsenek le. Gyerünk! Mi ez? Na hát, nézzenek oda, hát ez meg hogy került ide? Nem számít, adja a kötélet. A kötél, igen már is. Tessék, kapják el a végét. Mi ez? Mit látok? Egy remek kis létra. Látták ezt? Egy kígyó és egy létra. Ez kell nekünk. Nagyon jó. Hogy jó vége. Támaszunk a falon. Jó lesz. A kötelet nem húzta el. Igen, innen, gyerünk! Valamilyen gyorsabban nem tudok. Hagyjás mondja! Gyerünk, törjétek! Nagyon jó, mehetünk. Hová akar vinni? Hallgasson és bújjon le! Gyerünk, már gyerünk! Kázi, megszöktek. Mit számít az? Megvan a fotográfia? Én a disznók után megyek. Nagyon helyes. Szedje össze az embereit. Kerüljön a Kíberszoros felé, és törölje le a föld színéről a brit garnizont. Végre megnyílik az út előttünk Kalabárba. Kegyelmes uram, Mi az? megint itt van egy. Nem megint, ilyen hamar. Mondta a számát? 9-es uram. 9. Hány felesége van a Kázinak? Úgy tudom, 51. 51. Küldje be. Shorthouse? Igen, uram. Tudom, ne zavarja senki, uzsonnázik. Szörnyű, mi történt itt? Én nem szeretnék találgatni, de nem lennék meglepve, ha itt valami váratlan rajtaütés történt volna. Váratlan rajtaütés? Nézzen rájuk, úgy néznek ki, mint egy fogpiszkálóval átszúrt vendégvárófalat. Ginger! Az ki? Ő, Ginger a társam. Ez hírközlegény? Igen, Ginger Hale. Hé, Ginger! Én vagyok az Jimmy. A jó öreg társad, Jimmy Whittle. Jimmy, te vagy az. Jó öreg társam. Gingy pajtás, hogy érzed magad? Nem túl jól. Azt hiszem, megsebesültem. Egy karcolás az egész. Jimmy, bízhatok benned? Akkor mondd meg őszintén, rendbe jöhetek még? Eszedbe se jusson, pajtás. Mi? Azt mondtam, eszedbe se jusson. Azt mondod, nem fogok meggyógyulni? Egy fél tucat óriási koszos lyuk van benned. Kikaptad. Jó kis cimbora az ilyen, mondhatom. Miért? Azt kérdezed, rendbe jössz-e? Igen, de nem gondoltam, hogy te nyomorult kis vakarcsa. Ebből elég, Whittle! Szép kis vigaszt nyújt egy szegény haldoklónak. Figyeljen rám, Hale. Magnat törzsőrmester vagyok. Mi történt, fiam? Megtámadtak egy fél órája, uram. Sok százan voltak. Burpák. És... Ez nem lehet. Gingy pajtás, ne haragudj, én... Szegény öreg fiú. Normális vagy? Majdnem megfulladtam. Az egész brit helyőrséget elpusztítottuk a Kíberszorosban hatalmas rágyja. Szép munka volt, fényes szépségű harcosom. Te jobb ember vagy, mint én, Bandidin. Most magatok is láthatjátok, hogy a fénykép nem hazudik, és a szoknyás ördögök nem legyőzhetetlenek. Rajta kaptuk őket, hogy alsónadrágot hordanak. Elmondod!
Utánam! King kapitány! King kapitány! Mi történt? Jönnek lefelé a szorosból, 1000 számra özönlenek! Köszönöm, törzsőrmester. Jöjjenek ki gyorsan, kérem. Jól van. Akkor most mindenki figyeljen ide. A jelek szerint a kázi erre tart a szoros felől a seregével. Önök próbáljanak meg eljutni a rezidenciába. Mi? És magával mi lesz? Én itt maradok és visszatartom őket, amíg csak lehet. Nem, uram, ez nem a tisztek dolga, uram. Bízza rám. Rendben van, törzsőrmester. Tudja, hogy ez egyenlő a biztos halállal? Igen. Ezért nem a tisztek dolga, uram. Igen. Erre még nem gondoltam. Örülnék, ha egy önkéntes velem maradna, uram. Ne nézzen rám, én civil vagyok. Vidl! Én gyáva vagyok, uram. Kap egy utolsó lehetőséget, Vidl! Egy gyáva önkéntes vagyok. Utat kérek. Örömmel, Vidl. Ez már Duffy, Vidl. Sok szerencsét, törzsőrmester. Köszönöm, uram. Önnek is, uram. Magának is, Vidl. Viszont... Valaki, mintha jönne ott lefelé, gondolja, hogy ezek az őrültek felveszik a harcot. Nagy bajban lehetnek. Rendesen megbuheráltuk a fegyvereiket. Ezt valaki elpiszkálta. Hagyja a felébe! Itt van a géppuska meg a tábori ágyú! Igaz? Vidl, hozza a lőszert! Hát nem izgalmas? Én is nagyon élvezem. Mindig tanul az ember. Eddig még mindig csak női nyerekben lovagoltam. Szólhatott volna. Itt jönnek. Tűz. Nem! Majd a szemük fehérjét is látjuk! A rózsaszín nekik az is jó? Igen! Ezt kóstold meg, te disznó! Mi az ördög ez? Rohadt disznók! Ezért megfizettek! Jöjjön! Igen. Töltsön, Vidl, töltsön! Gyerünk! Mozgás! Gyorsan! Álljunk félre! A földre mindenki! Futás! Gyerünk, menjünk innen, gyorsan! Hé, álljon meg! Várjon, várjon! Őrség! Legkegyesebb őfelségének Viktóriának, Nagy-Britannia és gyarmatai királynőjének, India császárnéjának, a hit védelmezőjének. Kedves Viki, megtiszteltetés számomra, hogy jelenthetem. Kalabár tartományban minden rendben van, és ne vegye dicsekvésnek, de közeli és bensőséges viszonyt alakítottam ki jó néhány alatvalójával. Pontosan 11-jel. Jó néhánnyal. És azon vagyok továbbra is, hogy folytassam a munkát. Ezzel zárom soraimat, az ön legtiszteletteljesebb szolgája, Sir Sidney Ralph Diamond. KCB, OBI, ACDC, BBC, ITV. Nem kívánt részkihúzandó. Etc. Ja, igen. Utóirat, ölelem Albertet. Elnézést. Megint itt van egy uram. Az ég szerelmére csak ezt ne. Nos, uram, ha nincs formában, én szívesen fogadom ön helyett. Shorthauser vagy. Rólam az ellenségeim sem állítják, hogy valaha is elmulasztottam volna a kötelességem. Vagy panaszkodott volna. Mondott valami számot? 13-as, uram. 13, szerencsétlen szám. Küldje be. 12 meg volt, 38 hátra van. Mintha az 5-ös nem járt volna itt.
Köszönjük a fuvart! Jó kis tapasztalat volt. Még sose ültem olyan kocsin, amit tehén húzott. Ökör, Mr. Belcher. Ó, ezt kikérem magamnak. Hazaértünk éppen és sértetlenül. Ha még otthonnak lehet nevezni azután, amit Sydneyvel tettem, nem hiszem, hogy visszafogad. Csacsiság, asszonyom, örülni fog, hogy semmi sem történt önnel. Nem kell folyton az orrom alá dörgölni. Kedves öntől, hogy fogadott. Ugye, jöjjön máskor is. Jóvá kellett tennem a hibát, amit uram és parancsolom elkövetett. Ha látja az ötöst, szólna neki, hogy várom? Köszönöm. Ő védisége. Hol a férjem Shorthauser nagy? A férje? Sydney úrra gondol? Természetesen Sydney úrra. Egy férjem van, ha jól tudom. Nem. Vagyis igen. Be akar menni? Természetesen be akarok menni. Mi jutott magába? Nem, oda nem mehet be. Miért? A kormányzó úrnak fontos dolga van, állami. Sajnálom, ez is fontos. Határozottan megtiltotta, hogy zavarják. Beszélnem kell vele. Nem lehet, asszonyom, dolga van. Álljon félre az útból. Lady Ralph Diamond! Ne kiabáljon, nem vagyok siet. a feleségem. Az jó. Megmondom neki, hogy jóvá tettük a bajt. Nem mond neki De ha beszélhetnék vele, megmondhatnám neki, hogy... Gyorsan, gyerünk! Sydney. Ó, Sydney drágám, visszajöttem. Igen, hallottam. Olyan buta voltam és tapintatlan, elvesztettem a fejem. Csak a fejed? Meg tudsz nekem bocsátani? Miért? Hogy megszöktem és elhagytalak. Ja, azért megbocsátok, ígyünk egy teját. Sydney, ezt meg kell beszélnünk. Ráér később. De megbántottalak, drágám, és jóvá akarom tenni a hibámat. Most ne az Istenért, csak most ne. Nagyon kérlek, Sydney, nem tagadom, hogy elmentem a kázival, de tudnod kell, hogy semmi sem történt köztünk. Azt én is tudom. Mi? Esküszöm, hogy egy ujjal sem nyúlt hozzám. Nehogy elmond valakinek. Hogy érted, ezt nem is örülsz neki? De örülök neki, határozottan örülök neki. De tudod, mi kell ezeknek? Egy kis botrány, hogy legyen miről beszélni a klubban. Értem, mire Bizonyos gondolsz. akik tisztelnek is minket ezért. Ezt nem szabad elveszíteni. De én nem vagyok büszke arra, ami történt. Hallgass! Kérem, bocsásson meg. Vétettem ön ellen. Ellene? Igen. Jóvá tettem egy bűnt, amit nem követtek el. Nagyon sajnálom. Vicces nőszemély. Sydney, mit keresett itt ez a nő? Nem tudom, fogalmam sincs. Ne húzz ki a gyufát, Sydney Ralph Diamond, ismerem a fajtádat. Mi ez a folt a képeden? Persze, gondoltam, ronda vén kormányzó. Várj, a Joanny. Ne Joanny, engem te vén kéjenc. Szóval ezt csinálod, aki teszem a lábam, igaz? Várjunk, te elszöktél egy pasással, emlékszel? Ilyen gyönyörűkodás még életemben nem hallottam. Majd megmutatom én neked, Sydney Ralph Diamond. Ennyit az uzsonnáról. Tartsák nyitva a szemüket! Bármelyik percben várhatjuk a támadást. Én lassan távozom, kapitány úr. Az ön helyében nem hagynám el a házat. A burpák vérszagot éreznek. Ó, egy misszionáriust sose bántanának. Szeresd fele barátodat. Az embereink beértek, kaput becsukni! Fedezzék őket! Tüzelésre felkészülni! Tűz! Meggondoltam magam, mégis inkább itt maradnék. Befelé! Csukják be a kaput! Jól van, tüzetszüntes, tüzetszüntes! Jelentem, visszatértünk. Nem tudtuk feltartóztatni őket a szorosnál. Nem hibáztatom magát, McNutt. Biztos, hogy mindent megtett. Készüljünk fel a védelemre. Igenis! Ő lédisége most igazolva látja magát. Nekem mondja. Ó, hogy az a... Elnézést, kegyelmes uram. King kapitány, lövéseket hallottam. Vagy a feleségem volt? Az őrség lőtt, uram. Akadt egy kis nézeteltérésünk odakint. Csak a kapun belül ne legyen. Nem jó ez így. Nagyon nem jó. Egy fegyveres lázadás egész Indiát lábba boríthatja. Én is ezt mondom, uram. Magát kikérdezte. Senki. Akkor dugoljon el. Egy rossz lépés, és kitör a katasztrófa. Ahogy Shorthauser nagy mondta, uram. Ki kérdezte? Senki. Uraim, ezt a lázadást csak nagy tapintattal és diplomáciával lehet elfolytani. Először fölkötünk egy fél tucatot.
Mi történt, McNutt? A Kázi és Bagdidin jött fehér zászlóval. Rendben, kapitány. Küldje be őket, törzsőrmester. Igenis! Az Isten szerelmére, törzsőrmester, menjen orvoshoz és vetesse ki azt a vacakot! Fehér zászlóval. Kíváncsi vagyok, mi ez. Egy fehér színű anyag, uram, egy rondot. Pontosan tudom, mi az. Üdvözlöm, kegyelmes uram! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy ilyen hamar fogad minket. Mindig örömmel látom, fenség. Ez nagyon kedves. Miben állatok szolgálatára, fenség? Kegyelmességet személye iránt érzett mély tiszteletem jeléül szabad eltávozást ajánlok önnek és embereinek Kalabárból. Hát ez igazán nagy lelkű gesztus öntől. És ha nem óhajtok elmenni? Akkor, kegyelmes uram, kénytelen leszek a legcsekélyebb irgalom nélkül porig rombolni a rezidenciát és megöletni mindenkit, aki csak benne van. Ennyi az egész? És még mélyebb tiszteletem jeléül közszemlére helyezem az ön előkelő, bár határozottan dísztelen fejét a kormányzói palota falán. Ez is nagyon nagy lelkű gesztus. Ne hálálkodjunk, kegyelmes uram. Hadd mutassam meg, mi milyen nagy lelkű gesztusokra vagyunk képesek. Ebben az esetben nincs több mondani valóm. Ha csak nem akar itt maradni uzsonnára. Köszönöm, de a britektől eltérően mi nem vagyunk annyira odaérte. Gyerünk, mindenki jöjjön ide! Fogás emberek! Nem bízom ebben a fickóban. Kritikus a helyzet, uram. Most mit tegyünk? Semmit, kapitány, britek vagyunk, nem teszünk semmit. Úgyis késő. Ez az első jó mondata ma. Köszönöm, uram. Nos, uraim, mint mindig, úgy teszünk, mintha semmi se történt volna. Néhány döntést azért meg kellene hoznunk, uram. Igaza van, kapitány. Shorthouse. Uram? 7-kor vacsorázunk. Igen, uram. Kapitány, hercegnő és Belcher testvér is ott lesz. Igen, uram. Fekete nyakkendő, természetesen. Természetesen. Hé! Szólják ide! Gyerünk már! Mire várnak? Fogás! Foglalják el a helyüket! Ne féljenek semmitől, csak tőlem féljenek! Ott vagyok a sarkukban! Mozgás, gyerünk! Így! Ez meg mi a fene akar lenni? A vörös vonal, uram, ezen sosem mernek átlépni. Ha nem tűnik el innen, azonnal olyan piros vonalat kap a nyomvat fehér seggére, hogy attól koldul! Gyerünk, gyerünk! És jól jegyezzék meg, csak rajtunk múlik, hogy bejönnek-e! Készen állunk a támadásra, hatalmas rancsó. Pontban 7-kor. Ez az időpont bevonul a történelembe, Bagdidi. Kiadjam a parancsot? Igen? Nem. Várjon. Mi ez a furcsa hangzavar? Ez valami csapda! Hé, Theo! Mi az a lárma? Látod, mi történik? Igen, most ültek le vacsorázni. Leültek vacsorázni? Ezeknek teljesen elment az eszük? Azt hiszik, hogy szórakozom? Az angol hidegvér. Tipikus formája. Köpök én az angol hidegvére. Elnézést. Tudom, hogy ilyet nem illik mondani, de ezektől az emberektől felforra az agyvizem. Ide jönnek nekem a keményített egyenruhájukban, a flegmájukkal. Kiaggatják a mocskos nagy zászlóikat. Azt hiszik, hogy övék a világ. Azt hiszik. Hát ezentúl nem fogják. Add ki a parancsot. Végre. Ne félj, mire végzek velük, úgy lelankad a zászlójuk, hogy akár a fülükre is akaszthatják. Megölöm a disznókat! Ez majd megtanítja őket, hogy tiszteljék a turbát. Ízlik a leves, Belcher testvér? Igen, elséges. Finom. Rémes ez a lárma. Valóban rémes. Nem első osztályú zenekar, de nagyon igyekeznek. Én a kinti zajra gondoltam. Ó, biztosan a vízcsöveg. Shorthouse, csináltassa már meg. Igen, uram.
Hogy érzi magát Indiában, Mr. Belcher? Remekül. Alig várom, hogy elmenjek. Hát igen, egyszer fent, egyszer lent. Perceken belül mind fent leszünk. Tudják, mit vettem észre? Kicsit szeles ez a mai este. Ki volt az? Volt egy misszionárius a Salamon-szigeteken is, emlékszel? Ó, hogy ne, nagyszerű ember volt. A benszülöttek is nagyon szerették. Igazán? Igen, megették. Hivatott, uram? Igen, Cindy, tölts bort. Bord? Ezek megőrültek? Mi ez a borzalmas zaj? Nem látják, hogy aludni szeretnék? Ki ez? A vándorfaki. Ő segített nekik megszökni Jacksiből. Még egy idióta. Olyan leckét kap azokkal a benti bolondokkal együtt, hogy megemlegetik. Kapják el! Kapjátok el! Füzetszintes! Állj! Bort, Mr. Belcher? Vége van! Majd hozzatok, még töltsön neki. Nem, én erre a nagy durrogásra gondoltam. Milyen durrogásra? Én semmit sem hallottam. Sydney, nem felejtetted el bevenni a szódabikarbónádat vacsora előtt? Nem arra a durrogásra gondoltam, asszonyom. A kinti lármáról beszél. Igen, pontosan. Az csak egy kis mennydörgés. Ez a monszun ideje. Emlékszem, egyszer, amikor Púnában voltunk, mekkora vihar támadt. Félelmetes volt. Ó, arra én is nagyon jól emlékszem. Gondoltam, asszonyom. Ezek akkor is lövések. Megjött a sült. Ízleni fog. És most egy fantasztikus trükk jön. Nem is ezt rendeltük, igaz, Sydney? Nem bizony, drágám. Cindy, mit jelentsen ez? Nem tudom, kegyelmes uram. Én szopós malacot rendeltem, nem? Elnézést, kegyelmes uram. Vigye innen, gyorsan. Ki kell rúgnod a szakácsot. Igen, igazad van. Készül valahová, uram? Őrültek. Ez a fakír feje. Megölték! Ez nagyon sportszerűtlen dolog. Sportszerűtlen? Persze, már vége a fakír szezonnak. Ezt nem hiszem el, ezt nem hiszem el. De így van. Tessék, április 1-től szeptember 30-ig. Hát persze. Jaj, de ostoba vagyok, hát tudnom kellett volna. Töltetek? Hogy tetszik nekik? Nem kívánják. Visszaküldték. Csak nem folytatják a vacsorát? De igen, fenség. Nem, ez már nevetséges. Mit tegyünk, hogy felrázzuk ezeket a hülyéket? Én nem tudom, fenség. Ez se idegesíti fel őket. De ha nem a tejet töltik először a teáscsészébe, attól falra másznak. Ez olyan, mintha Sir Francis Drake-nek elfogyott volna a golyója. Hagyj engem békén a golyójukkal megölni mind. Támadás! Támadás! Öljétek meg őket! Szóval úgy tervezik, hogy a százasodnak? Így van, uram. Imádom az esküvőket. Igen, az jó buli. A rezidencia rendelkezésére áll. Köszönöm, uram. Ez nagyon kedves önnek. Ami éppen marad. Hogy? Mondom, ami éppen marad belőle. Ó, persze, igen. Shorthouse írja fel, hogy rendbe kell hozatni ezt a szobát. Miért, uram? Sok a hangja. Gondolom eljön a papája és az összes mamája. Kér még hiszem el sem. Cindy, hozzon még egy üveggel, ez elfogyott. Ó, te jó ég! Úgy látszik,
vagyok állítva. A zenekar befejezte a játékot. Bravo! Vissza! Eltaláltuk a kaput! Támadás! Megölni őket! Előre! Előre! Mindenki előre! Előre! Gyerünk! Szép volt, gyönyörű harcos! Jöjjön, kardérre hányjuk őket! Az Isten szerelmére halálra ijesztett. Kimegyek, uram, és megnézem, történt-e valami említésre méltó. De még nem ette meg a pudingját, kapitány. Ó, pedig eperhab is van rajta. Ó, akkor maradok. Mr. Belcher? Mr. Belcher? Mr. Belcher? Jó estét! Én csak lejtettem a késemet. Elnézést, hogy betörök, uram! Semmi baj, törzsőrmester, de máskor az ajtón jöjjön. Bocsánat, kegyelmes uram, de sürgős volt. Jól van, mi a baj? Betörtek a rezidenciába, uram. Ez csak valami rossz vicc lehet, uram. Kapitány, ki kellene mennünk megnézni, mi van. Igen. Ha a hölgyek megengedik. Csak nyugodtan, drágám, hát ha fontos. Mr. Belcher addig elszórakoztatja önöket. Shorthouse, a pisztolyomat. Már is van. A tiéd megvan, drágám? Igen, drágám. Az utolsó golyót tarts meg Mr. Belchernek, a vendégünk. Csindi! Ne féljen! Vigyázzunk az eperhabjára! Istenem! Eperhab! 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 Gyakran jár el! Ezt most miért csinálta? Ki akartam venni egy golyót az acskomból? Ebből? Rakja vissza és harcoljon! Most komolyan gondolják, kapitány? Én is úgy látom, uram. Ha megbocsát egy percre. Hogyne. Ön megengedi, hogy kipróbáljam? Menjen csak, jó mulatás. Köszönöm, uram. Jó, hogy látom. Engem keres? Emberek, vissza a rezidenciába, vissza mindenki! Én, kapitány. Uram? Gombolja be magát. Ó, elnézést, uram. Azt hiszem, végünk van, uram. Túl sokan vannak. Még nincs. Sorakoztassa fel az embereit. Uram, sorakozó. Szembenézünk velük. Igen, uram. Harcot, szüntés! Egyenes vonalban sorakozó! Ellenséggel szembenézni! Állj! Mit csinál, uram? Csapat! Szoknya szélét megragadni! Előre! Nincs az a szoknyás ördög, akitől megijednénk! Kezeket fel! Vissza! Nincs mitől megijedni! Erre én se számítottam! Jól van, hívja vissza az embereket. Köszönöm, uram. Törzsőrmester? Igenis. Gyerünk, lusta disznók, mozgás!
Szidni, drágám, jól vagy? Ugyan, semmiség, drágám. Mit szólnál, ha a szalomban kávéznál? Miért is ne? Ó, egek. Reggelre rendbe hozzák. Kötözni való bolondok, nekem elhihetik.